Kertész Mátéval egy igazi top 5-ös bunyósabb beszélgetünk az MMA-ban, profik között szerepel külföldön is, most pedig vezeti a felkészítését a szeptember 21-i gálára készülő MMA K1, illetve pusztakezes harcosoknak. Milyen a csapat? Nagyon jó a csapat, mindenki hatalmasat fejlődött itt az utóbbi pár napban, és köszönjük Balázsnak, hogy itt létrehozta nekünk ezt a légkört, hogy itt lehetünk és tudjuk gyakorolni a hobbinkat. Nagyon komoly küzdelmek várnak a fiúkra, illetve a hölgyekre, lesz egy címmérkőzés is, és nagyon komoly ellenfelek, hiszen kínai, ha jól tudom, 5 kínai ellenfélen küzdenek meg az 5 magyar sportoló. Hogy látod, hogy áll a felkészülés, mi van még hátra? Egy felkészülés amúgy mindig rengeteg nehézséggel van, tele sérülés, azért ez egy olyan sport, ahol egymás életére törünk, és emiatt így a felkészülés közben is sok zúzódás, stb. Dolog van, de azt látom a srácokon, hogy mindenki kőkeményen kitart, és belead apait, anyait, úgyhogy én a legjobb eredményt várom mindegyik magyar indulótól. Hogyan különbözik egy felkészülés, mondjuk egy pusztakezes küzdelem, és mondjuk egy K1-es vagy MMA-s címérkőzés között? Tehát mi az, ami nehézé vagy keményebbé teszi a pusztakezest? Hát a pusztakezest ugye azt teszi nehézé, hogy ott egyáltalán nincsen fedezék. Tehát ott folyamatosan mozogni kell, folyamatosan hárítani kell. Nem lehet az, hogy én most meg akarok pihenni, és megállok egy helybe, fölrakom a kezemet, és csak védekezek, mert ugye annyira kicsi az ütőfelület, hogy bárhol átfér. Tehát egy sokkal pörgősebb, és azáltal ugye, mivel nincsen tompítás, sokkal, hogy mondjam, véresebb is a küzdelem. Egy komoly véres küzdelem lehet számítani szeptember 21-én a Schaeffler Arénában. Igen, hallottam én is, hogy lesz pusztakezes, nagyon kíváncsi vagyok rá. És lesz címmérkőzés is, Boldog Martin is itt van, ő vele is készülsz. Hogy áll Martin? Igen, Martin is velünk edz, most már egy jó pár hete, és azt kell mondjam, nagyon sokat fejlődött. Nekünk van egy ilyen kis profi csapatunk, akik így együtt készülnek, és ő most oda elkezdett hozzánk is járni Budapestre, úgyhogy nagyon várjuk és szurkolunk Martinnak. Nagyon kíváncsi a közönség a kínai ellenfelekre, ugye az utolsó héten Szombathelyen már itt lesznek, ők is készülnek. 5 ilyen mérkőzés lesz, mikor lennél te, mint edző, Boldog, ha az 5 mérkőzésből hány lenne a magyaroké? Nyilván mind az 5. Erre a kérdésre nem is tudok másképpen válaszolni. Legyen úgy, sok sikert és jó felkészülés nektek. Köszönjük szépen.